és 5-6 képet találtunk, amivel lehetett látni, hogy ez a égi jel, vagy nem tudom micsoda, ez gyönyörűen utána fordult a hajónak, és a hajóra kitűzött zászlónak a jelet mutatott bele mindig a körnek a középpontjába. Szóval csak ez a néhány gondolat erről a hajóútról. Aztán innen, amikor megjöttünk, 2011. december 28-án fölavattuk a Kecskeméti Kormányzói Hivatalt, tehát ez a Apostoli Magyar Királyság hivatalos helyisége, rendőri biztosítás mellett, tehát úgy, ahogy kell, tehát ez minden jog és tulajdon forrása a Szent Korona, tehát ez is a Szent Koronája, ahol most vagyunk, de úgy a köztársaságban elismerten és hivatalosan ma egy helyiség van, ez a Petőfi Sándor utca 1/B, és nem hoztam föl nektek a levelet, de az interneten fönt van. Hát képzeljétek, hogy a fővárosi bíróság is tudja, hogy ott lehet a 10 millió magyart értesíteni, ugyanis bepereltem tavaly május 16-án a köztársaságot, nevetekbe is, 10 millió magyar nevébe, megbízás nélküli vívőként, másodrendű felperesként, Tempópárt, mint harmadrendű felperes, ugye én képviselem, és az Apostoli Magyar Királyság, mint elsőrendű felperes, és természetesen ezt a pert is szétszedték, aztán törvénysértő módon elutasították a keresetet, ezért most Pataki Árpád bíró már legfelsőbb bírósági bíró, tehát érdemei elismeréseként fölhelyezték emiatt a legfelsőbb bíróságra. Utána ott tartott, hogy a Koppány csoportba is tüntetett, láthattátok a honlapunkon, hogy a Koppány csoportnak, vagy nem tudom kinek volt az a kúriás döntés június 4-e, vagy valami ilyesmi napon a Pataki Árpád bíró nem voltak elegen, mert csak majdnem ennyien voltak, mint a kúria előtt. És hát lényeg az, hogy ennek a keresetbe, ugye, hogy elvarják a szálakat, most ki kellett értesíteni a felpereseket, hogy megszűnt a kereset. Igen ám, csak amit át tudtam volna jogszerűen venni, mármint vitán felül, azt az egyet a Tempópártnak a felperesnek, a harmadrendű felperesnek nem kézbesítettek levelet. Csak az Apostoli Magyar Királyságnak, Petőfi Sándor utca 1, tértibeménye, és a 10 millió magyarnak. 10 millió magyar állampolgár, ez a cím rajta van a borítékon. Rendben a kocsiba, csak elfelejtettem fölhozni. És ez azért érdekes, mert én átvettem a postán. Én elmentem, engem ismernek a postán, tudják, hogy én vagyok a kormányzó. Azt most teljesen macerást lett volna, mert ugye ha jön egy társadalmi szervezetnek, hogy 10 millió magyarnak, akkor neked elő kell tudni venni egy olyan cégbírósági bejegyzést, meg egy aláírási címpéldát, ami alapján ti átvehetsz egy ilyen levelet. Hát mellé nyúltak, mert arra számoltak, hogy én nem fogom tudni ezzel a címzéssel átvenni a levelet. Én átvettem. Remélem a postás kis nem rúgják ki, kirúgják majd a Magyar Királyi Postára visszavesszük hivatalvezetőnek. Nálunk is történjen valami korrupció is. És lényeg az, hogy innentől kezdve hivatalosan is én képviselek benneteket. Tehát 10 millió magyart meg akarnak 10 millió magyart szólítani, akkor nem Áder Jánosnak szólnak, hanem üzennek a Petőfi Sándor utcára. Na, nem is tudom, honnan kanyarodtam. Ja igen, hát milyen jelentősége van ennek a hivatalnak. És hát a következő stáció pedig február 25-én volt, levontuk az állami lobogot. Hát megvan a magunkhoz való veszte, nyilván nem a Kossuth téren estünk neki, mert akkor a köztársasági őrezredek kellett volna birkózni. Nekünk megfelelt a visegrádi vár is, ahol éppen a gazda az nem ügyelt az zászlóra, a turistáknak meg rendkívül tetszett az zászlólevonás. Elmentünk előtte, fölmértük a terepet, hogy milyen szerszámot kellett ennek a ledöntéséhez szakszerűen, és hát utána pedig fölállítottuk, és fölhúztuk az angyalos zászlót, és ott letették a fehérsereg jelenlévő főtisztjei a hivatali esküt, akik közül sajnos 2 már nem tagja az állománynak, és ez volt erre partizán akció, azt mondták nekem a tábornok urak, Jóska, hogy csinálod célt, hogy másik államnak az zászlaját levonunk, micsoda, milyen másik van, az is mi voltunk. Igaz, hogy átvertetek bennünket, de együtt csináltuk, mi is benne vagyunk. Köztársaság is, mi szüntetjük meg. Tehát figyelj, van nekünk is, van az embernek egy kertje, és van benne egy elgyomosodott, vagy egy elkorcsosodott ültetvény, akkor majd kivágjuk, azt ültetünk helyére szőlőt, vagy amit kell, vagy bevetjük gabonába. Miénk ez is, meg az is. És mondtam, hogy egyáltalán nem volt partizán akció, akkor lőtünk is volna, itt az elmaradt. Ez volt február 25-én, utólag jöttünk rá, hogy Mátyás napja volt, mert az mindig Mátyás napja, nem is gondolkodtunk ezen, mint hogy a február 29-én se. Tavaly február 29-én tette le a kormányom a hivatali esküt, a kormányom jelenlévő tagjai, mert nem kellett még ebbe a kormányba sem mindig mindenki, hogy látszódjon. Hát ez volt a következő olyan stáció, azért nagyon sokáig akarták velünk ezt. 2009. június 13-a óta
Igen, mindenki cseszegetett, végül már fölbújtogatták a kollégáimat, hogy nyúl vagyok és hogy nem merjük letenni az esküt. Azt várták, hogy mikor tösszük le, és akikkel irakom az esküt, legyen az fiú vagy lány, vitték volna befelé. Én mindig tudom, hogy mikor és mit lehet csinálni, mert az ember fölöslegesen nem megy fejjel a falnak. Mint ahogy egészen a legutóbbi időkig nem engedtem például pénzt gyűjteni, semmilyen módon nem engedtem kitörni bankszámlaszámot, mert nem lehet, mert mindenkit bevittek volna érte. Most, amikor már tudom, hogy lehet és kell, akkor most meg idézőjelben a sajátjaim döntenek, hogy nem lehet. Na mindegy, hát ez az, amit én nagyjából jobban szoktam tudni. Most írogatják neki, hogy BTK-s szakasz, meg ez jár érte, meg az jár érte, nem jár érte más semmi. Mert itt már olyan anarchia van, hogy amikor nehogy már a szemkoronával ne lehessen üzletölni, ami mögött állam van, ráadásul mindenhol bejelentettük, most nem bántani akarom a pécsieket, mert üdvözlöm a kezdeményezést, az Engő-Pengőt, azt még a HVG is megírta, és nagyon jó kis kezdeményezés, természetesen az összes adójogszabályt megkerül, mert se áfa, se béfa, mégse szólnak hozzájuk egy szót se. Nem lehet szólni, mert akik szólnának, azokról már éppen én hoztam nyilvánosságra, hogy sokkal nagyobb és eredendő bűnt követnek el, és tulajdonképpen a PSZÁV, a felügyelet, a parlament, a politikusok kényszerítik arra az embereket, hogy ezek az emberek, akik zengő-pengővel üzletelnek, nem bűnt akarnak elkövetni, meg akarnak élni. Mert az a bűn, hogy nem hagyják őket élni, ha jól megnézzük a dolgot. Na, visszatérve a hivatali eskü dolgára, ezt február 29-én letettük, utána jöttünk rá, hogy ez február 29, az tulajdonképpen március 1-e, már 4 évente van, csak február 29-ben szökőév, nekünk úgy kellett egyébként beszökni a várba, ez is volt szernapján, mert szerdára is esett, úgyhogy minden klapott. És az újságírók, és sokan mondják, hogy rólatok nem is hallani, én azért nem tehetek arról, hogy én a 2009. június 13-án, amikor bejelentettem a királyság, 20-án a heti világgazdaság ezt megírta. Korrektű, nem kérdőjellel, tényként megírta a heti, én őrző mai napig egy pezsgős üveg van az elején, ennek a HVG számnak, leírták, hogy az a Borbély József, aki közelharcot folytat a volt belügyminiszterrel, a Pintér Sándorral, az Tempópárt nevében átadta az ország irányítását és bejelentette, hogy Magyarország királyság. Kérdőjel minden nélkül, egyébként senki nem hívott föl, hogy ez megjelent az újságban. Aztán a hivatalavatót, azt a hírszerző, és azt végigfutott az összes internetes hírportálon, a kormányok eskütételét megírta az Index, az is végigfutotta az összes hírportálon, valóban tévék, mint hogy a Frisbee műsor után sem történt most semmi. Egy női magazin keresett meg, annak a szerkesztője hívott, hogy adok egy interjút, mondtam, hogy szerdáig nem lett a TV2-vel egy megállapodás, szerda éjfélig nem nyilatkozom, lehet, hogy csak teszt volt, mert azóta nem hívtak, és meg a Borsnak a valamelyik szerkesztője vagy főszerkesztője, nem emlékszem a nevére, hívott föl, hogy beperlem-e a Hajdú Pétert. Mondom, éppen be, mikor elsőként tett eleget a tömegtájékoztatási igénynek azzal, hogy most tök mindegy a műsorában, ez sem volt egy rosszabb műsor, mint a másik, mármint ettől ennyi volt elvárható. Tehát, de most legalább hogy mindig azt mondják, hogy Jóska, és akkor mikor lesz már a tévében? Hát most nagyon benne voltam a tévében, most már ezen is túl vagyunk. Biztos, hogy eljön az ideje, ezt egyszerűen szerintem ki sem kell követelni, egyszer csak átesnek a holdponton, és akkor mindenki tőlem fogja kérdezni, hogy akkor hogy is van ez, hogy mi vagyunk milyen piszakú gazdagok. Mert ez ám itt a lényeg. Tehát ugye volt egy barátom, és eljött hozzánk egy svájci bankár, és Tanyacsárdába üldögéltünk, és azt mondta, hogy hát jó, most már elmondtam mindent, mit szeretnétek még hallani, és akkor mondja neki a barátom, hát, hogy mikor az Gersli. Tehát annak hívja a pénzt. Hát itt is arról van szó, hogy abból van ám itt a nagy baj, mert a fene se vizsgálta volna az államforgalmának a törvényességét, eszünkbe se jutott volna, hogyha a politikusaink csak az országnak a felét lopták volna el. És ugye azért tudták ellopni, mert a törvényeket félig betartják, mert jók ezek a törvények egyébként, tehát túlnyomó része teljesen jó. Az, hogy el van egy kicsit családásítva, meg van egy-két korcsosodása neki, az egy dolog, de miután ezek egyébként nem római törvények, mert a római törvények az alapja is a szkíta, azért nem lehetett a salamoni dolgokat elferdíteni. Én úgy gondolom, hogy ha a politikusaink félig betartják a törvényt, akkor pontosan csak nagyságrendileg a fele vagyon tudták volna ellopni. És a másik fele nekünk elég lett volna, mint ahogy most a Seményi is majdnem, hogy elég, mert érdekes módon úgy vagyunk, mint a cigánylova, hogy majdnem meg is szoktuk. Persze most ugye nem hajlandók beledögölni ebbe a nemevésbe. Most van itt tulajdonképpen ennek a végső ébredésnek a stációja.
És mert a politikusaink ugye a felét meghagyják nekünk, akkor hát láttuk volna, hogy nekik több van, de az ember nekünk is van elég, vagy hát majdnem elég, és azt gondoltuk volna, hogy nekik nem azért van több, mert lopnak, hanem ügyesebbek, szerencsésebbek, többet állunk, meg mindig oda vannak, és akkor lehet, hogy ezért. Na most viszont ez nem a tartható állapot, ahova most végül is eljutottunk. De a stációkat visszatérek, hogy befejezzem, még utána március 15-én, tavaly március 15-én, most már lassan 2 éve, leutaztunk a határa és levittünk egy új határtáblát, ugyanabban a méretben, és elmentünk előtte egy tanulmányra, fölmértük, hogy csak a hatos anyát, meg a csavart kelljen kicserélni, meg a táblát, és ugyanazzal a rögzítési módon, hogy ne kelljen oszlopokat ásni, gödröt ásni, meg egyebet. Neki fogtunk a határtábla cserének, és hát bizony ez egy óraosztályig tartott, míg a rendőrök rájöttek arra, hogy ez még nem a rendszerváltás, illetve hogy még nem a végső stádium, akkor érték el a pintért vagy valamelyik főnököt. Már 5 őrnagy jött ki, és számos rendőr, ha visszanézitek, ezek azt hiszem Angyalok a határon című videóként van ez fönn a Youtube-on. És hát tulajdonképpen annyi történt, hogy tényleg ott mutogattam nekik a rendeleteket, meg beszélgettünk, meg látták, hogy elég elszántak vagyunk, és ám bár készültek, mert ugye mi ezt a rendezvényt nem jelentettük be. Facebookra föltöttük, de nem jelentettük be szándékosan. Bűnöztünk ennyit, mert úgy gondoltuk, hogy hát ha megírnák az újságok. Hát ha tudomást szereznek róla, azt is tudtuk, hogy előállítanak bennünket. Aztán azzal nem kalkuláltunk, hogy ha nem lett volna szerencsénk, akkor az autókat ott kellett volna hagyni, bennünket bevittek volna, onnan az autókat elszállította volna a rendőrség, és majd valahol úgy kellett volna kiváltani a kocsikat, hogy jó kis taxi, meg egyéb költségbe is került volna, de végül aztán toleránsak voltak, és a sofőrök bevihették az autókat, csak a személyzetnek kellett a csapat vagy a napszállítóba utazni. Mivel még beüt egy rendőrőrnagy, és így mentünk be, aztán egy 2 óra hosszát beszélgettem, meg kávéztam a Mosonmagyaróvári kapitánnyal, nem tudtam, hogy miért akar velem annyira beszélgetni, hát kiderült, hogy ki volt neki adva, hogy ott kell tartani, amíg a Fekete a Győr-Sopron megyei rendőrfőparancsnok meg nem érkezik Mosonmagyaróvárra az ünnepséget megtartani, vagy részt venni, és előtte bejött, és hát leverte nekem a vigyázt úgy, ahogy illik a folyosón. Hát mondták épp a rendőrök utána, hogy emberemlékezet óta nem látták a Győr-Moson-Sopron megyei kapitányt a Mosonmagyaróvári őrsön. Hát viccőtből kérdezte, hogy csak szerette volna látni, hogy cselekvőképes-e a kormányzó. Aztán mondtam nekik, hogy ha már most akkor bejelentettük, hogy akkor táblát cserélni, most akkor visszamennénk kicserélni. Azt mondja, azt most már nem lehet. Hát mondom, akkor majd kicserélik maguk, vagy ti, nem tudom már, hogy mondtam neki, és arra mondta, hogy azt kötve hiszi, mondom, majd parancsba kapjátok. Úgy, az már más, azt mondta. És aztán nem volt az ilyen vidám, mert kaptam érte 50 000 forintot, amit meg elfelejtettem meg, illetve nem is akartam igazából megfelemezni, mert a gyülekezési törvény megsértési bírság voltak meg 50 000 forintra, viszont ha azt nem fogadom, vagy megfelelmezem, akkor pedig az a közúti közlekedési tábla vagy jelzés megváltoztatásája az egy súlyosabb bűncselekmény, mert ott már a vonatot megirányíthatod a busznak, vagy mit tudom én, hogy a táblát cserélsz, vagy átkapcsolod az zöld és mondom, akkor maradjunk ebbe. Aztán éppen legrosszabbok fölött befizettem az 50 000 forintot, és kérdezte is a bírónő, hogy megéri-e. Próbálkoztam még, meg kértem tőle terminált, hogy nem ér ott NFC-s technológiával, szemronával ki tudnám fizetni. Azt végül mondta, hogy nem is értő, hogy mi ez egy bírósági titkár volt, majd bíró szeretne lenni, tőlem tudtam meg, hogy bíró már nem lesz, hogyha jövőre akarják kinevezni. És lényeg az, hogy bemutattam nekik a Facebookos oldalon, bemutattam neki az egyik weblapunknak, a laposztorinak a fejlécét, megmutattam nekik, hogy lehet adni-venni a Szent Koronába, és hogy működik ez az egész, hogy fut a program, meg egyéb. És akkor kérdezte, hogy megérte ez az 50 000 forint büntetés, mondom, az nem 50-be került, az 200-ba került, mert turván 100 000 forintba került a leutazás, üzemanyag, azért mit tudom én, ettünk is valamit az úton, meg a táblának az elkészítési költsége is, mert a fémtáblát azt csinált az egyik barátom, de a borítást a nyomdába azért fizetni kellett. Úgyhogy nagyjából 250 000 forintba került, de mondom, mondja meg nekem, hogy egy ilyen Angyalok a határon 1-es, 2-es rész, még hogy egy kicsit amatőr is a film, kicsinált volna 250 000 forintos költségvetésből, tehát Eddi Vajnának egyik nem volt volna összebiztos. Úgyhogy hát ez volt az utolsó ilyen stáció, amivel végül is ez az apostoli Magyar Királyság vissza van helyezve a jogaiba, ezért szoktam mondani a Fehér Szövetségnek, meg a Magyarok Szövetségének, meg a Magyarok Világszövetségének, meg minden ilyen csapatnak a vezetőjének, hogy ne akarják
illetve ne akarják a történelmi alkotmányt visszaállítani, mert egyrészt azt nem kell visszaállítani, csak a tényt kell közölni, és ezt egyébként pedig a Fidesz kormány megtette, mert az alaptörvény, ismeritek az új alaptörvényt, ezt a Schmidt-féle tárkormányt, a nemzeti hitvallási része az elején teljesen rendben van, és nagyon fontos, mert deklarálták, hogy az teljes törvényt csak együtt lehet értelmezni a nemzeti hitvallási résszel, tehát külön a paragrafusok nem értelmezhetőek. Most innentől kezdve viszont ennek az alaptörvénynek csak nemzeti hitvallási része van, nincs több paragrafus. Ugyanis mindjárt az elején kimondja, hogy nem ismerik el, tehát ez a kétharmados többség, aki ezt megszavazta, nem ismerik el a történelmi alkotmány 44-ben, tehát az 1944-es német megszálláskor a március 19-i felfüggesztését. Mert nem is ismerhetik el, mert nem is fordulhatott elő. Mert hatálytalaníthatatlan alkotmány nem lehet hatálytalanítani. Ez fogalmilag kizárt. Na most ezt rögzítették, és azt is rögzítették, hogy a jogfolytonosságot a történelmi alkotmányunk biztosítja. Tehát innentől kezdve most az történik, hogy ahogy jött Vitéz Nagybányai Horthy Miklós, és venni kellett a kommunistáknak, nem Orbán Viktor fogja elzavarni a kommunistákat, amit most elmondott a Hősök terén, mert ő is, az ő a Kun Béla. Csak most Orbán Viktornak hívják. Nem ő, ahogy a Mesterházy Attila, a másik Kun Béla, azt mondta rá, hogy ez a Felcsúti Maradona, jó fotológ ilyeneket mondani. Nem, a Viktor az Kun Béla. Mert az apja is párttitkár volt, meg a Semminek az apja is párttitkár volt, és nem azzal van a baj, ez lehet, hogy mindenkinek az apja párttitkár volt, már tisztelet a kivételnek, tehát abban a korban nagyon sokunknak lehetett az apja párttitkár, mert volt belőlük bőven. De bányája nem mindenkinek lett. És nem annyi. Tehát lényeg az, hogy tudomásul kell venni, hogy Magyarországon királyság van. Ezt ellentétben néhány olyan volt kollégámmal, akik úgy gondolták, most éppen megint, hogy majd a nemzet, meg a nép, majd 10 millió magyar megjeleníti a királyságot. Ez nem demokrácia. Nem tudják megjeleníteni, mert abban a pillanatban úgy járunk, mint a parlament. Megjeleníteni egy ember tud egy államot, de a többi embernek nem az a dolga, hogy megjelenítse, hanem jól éljen benne. És az a dolga, hogy álljon ellen, amikor nem jól él benne. És akkor van joga elzavarni a királyt, a kormányzót, a fene tudja kicsodát, abban a pillanatban van joga elzavarni. De utána annak a népakarat, amikor nyilván ugye föltámadott a tenger, hogy mondta, mikor lenyugszanak a kedélyek, mert mindig ugye mi történik, föltámad a tenger, és a népek közül mindig valaki az élére áll, és egy szűk csoport magához ragadja a hatalmat. És egyből kiderül róla, hogy kommunisták, csinovnyikok, és minden alkalommal visszarendeződés, és már ki is alakítják a saját diktatórális módszereiket, és becsapják a választókat, és a választókra hivatkozva a saját fizetésüket növelik a minimálbér 20-50-szeresére, mert már annyit keresnek. Hát ki a fene? Melyiőtök gondolt arra, amikor rászavazott akármelyikre, hogy arra adtátok neki a főhatalmazást, hogy ő a minimálbért, mármint a saját fizetését, meg a politikusok fizetését, meg a hatalmi elit fizetését a minimálbérnek a 20-50-100-szorosára emelje. Hát nem erre kapták a fölhatalmazást. És a következő van, hogy, és akkor ezt most el is mondom, nehogy elfelejtsem, hogy nagyon fontos, törvény zárja ki. Törvény tiltja a választás tartását. Gondolom az egész világon, ha értelmezik a törvényt. Magyarországon a választási törvény, már napok óta ígérgetem magamnak, hogy megnézem, mert elfelejtettem és múltkor már összekevertem a 89-33-as törvényt, mondtam a választási törvényt, pedig az csak a párttörvény. Tök mindegy, tehát a választási törvény, ha így beütitek, akkor kidobja egy szanyos számú törvény. Ennek a 3-as paragrafusában le van írva, vagy 5 pontban, hogy mikor nem lehet választást tartani. És az első, meg a második pontján nem is kell túlmenni, az első pontja azt mondja, hogy esélyegyenlőség. Ha nincs esélyegyenlőség, nem lehet választást tartani. Már itt nyilván a pártok, az indulók esélyegyenlőségéről beszélünk. Hát a következő van, az esélyegyenlőség az itt fogalmilag kizárt, ugyanis nekem van már egy pártom 7 éve, mert én már akkor gondoltam rá, ti, akik itt ültök, lehet, hogy nincs pártotok, hát akkor nem is lesz jövő áprilisig, de talán addig be se jegyzik. A másik, hogy ugyanúgy nem kapnátok egy vasat a kampányra, mint én, már pedig 116, vagy most nem tudom mennyi ez az új csökkentőben, 176 volt a választókerület, most azt hiszem, hogy 110 valamennyi lett a választókerület, hogy majd csökken a parlamenti képviselők száma. Az, hogy ennyi helyen jelölteket indítsatok, ennek igyenem a telefonköltsége, a különböző logisztikai költségei, még nem beszélünk arról, hogy a képviselőknek a költségei az, hogy a saját
különböző dolgainak, hát az, hogy kiesik a munkából, valamiből élnie kell addig, amíg kampányol, mert nyilván azt már fő tevékenysége mellett nem tudja esetleg csinálni. Ugyanis állami támogatást csak az kap, aki az előző választáson elérte az 1%-ot. Na most